Hello, Harry. Harry? Erre még szükséged lehet. Összakad. Hadd mutassam be az apámat. Morgan Osborn. Harry folyton róla beszél. Igazán megtisztelő uram. Hallom, csodabogár vagy. Tudod, engem sem hagy hidegen a tudomány. Olvastam a nanotechnológiáról szóló értekezését, zseniális. És értetted is? Igen, kis előadást tartottam belőle. Ez igen. A szüleid büszkék lehetnek rá. A bácsikámékkal lakom, ők büszkék. Étikette! Gyertek! Örventek. Remélem, még találkozunk. Én is. Nem olyan vészes a faterod. Csak a zseniknek jegyelmez. Vigyázz, még örökbe foglal. Több mint 32 000 pókfaj létezik a világon. A legnagyobb csoportot képezik a szövőpókok, melyek hálókat, fészkeket, lapot, Ez a legmodernebb elektronmikroszkóp a keleti oktató. Most látok ilyet először. Klassz. A szövőszállókat használva fogják meg zsákmányukat, majd szorosan körülcsavarják. Például a Sparasside faj képviselője a Deléna pók, mely zsákmányát ugorva ejti el. A súly újságnak. Következzék a pókszabásúak, Filisztahidé osztályának kukulkária rendje. Leheletfinom fonalain a szövő törcsér alakú, roppant erős hálóját, amely a hídépítésben használt nagy szilárdságú drót erejével bír. Hagyd békét. Vagy mi lesz? Beküldöd a papítot a suliba. Nem kép a puci. Bele. Mi folyik itt? Aki legközelebb leszünk, az valahol. Nem viccelek. A fogszabásúak olyan fejlett érzékelő mechanizmussal rendelkeznek, hogy egyes kutatók szerint előre megérzik a veszélyt, szinte látnoki képességekkel bírnak. Mekkora barmok ezek? Ez a pókösztön. Nézd csak ezt. Egyes fajok környezetük szerint változtatják az enyüket. Így tudnak védekezni. Peter, miért gondolod, hogy ez érdekel? Van, akit nem? 5 év kitartó munkájával a Columbia genetikai Most menjünk hozzá. Nem. Inkább te? Oké. A DNS munkák segítségével teljesen Ott van egy kis férgek. Imádnivalóak. Szerintem is. Azt tudtad, hogy egyes fajok környezetük szerint változtatják a... Azért, mert így védekeznek. Igen. Tehát e 3 pók genetikai jellemzőt átörökítettük ebbe a 15 technológiával létrehozott szuperpókba. Csak 14 van. Parancsok és azt mondja, hiányzik. Tényleg? Nyilván a kutatólaborban van a 15. Tudtad, hogy ez a legnagyobb elektromikroszkóp Amerika keleti partján? Nem. Egyetlen pillanatra sem is tudod használni az elvarázsárat. Elmondom, hogy kell hallgatni. Ilyen varázsok is vannak. De a mindenkiben. Gyere, menjenek tovább. Hello. Lefényképezhetlek? Kell egy diákos kép. Persze. Jó. Próbáljak. Most jó lesz? Igen, beszélj. De nehogy csúnya legyek. Az lehetetlen. Tökéletes. Így jó? Tuti. Hello. Várj! Köszi!
gravitáció nem akadályozza. Eleget láttam már a csiklóját. Ezért vagyok itt. Üdvözlöm laborunkban, távolnak. Norman, Mr. Osborn. Mindig örömmel tölt el, ha a főnökség vendégségbe érkezik. Látni akarom, hol tartanak az emberi erőnövelő szírok kutatásában. Rovarokon kipróbáltuk a párabelélegzést. 800%-os erőnövekedést. 800? Ez kicsi mellékhatások? Csak egy hatalom. Egyszer kaptunk el téveredményt, de azóta kiavítottuk a hibát. Mi volt a hiba? Mégis mi történt? Mellékhatások? Agresszivitás, vérszomj és elmebaj. Mi a véleménye róla? Csak egyszer történt meg. Dr. Stone kivételével a többi kutató úgy véli, hogy a terméket nyugodtan kipróbálhatjuk embereken is. Dr. Strom? Erről kell kezdenünk az egészet. Minden előről. Dr. Osborn! Őszinte leszek magával. Sosem értékeltem a kutatásait. Ezt az elődömnek köszönje. Norman, a tábornok úr jóváhagyta a Quest Aerospace számára az új fémváz prototípusát. 2 hét múlva teszteli. És ha ez idő alatt a maga elődövelői nem járnak sikerrel az emberkísérletek során, megvonom a támogatásukat, és odaadom a Questnek. Hölgyeim, uraim! Volt az úr és világosság, és rám megszűnt a sötétség, íme a fényről én is adom. Jól van, apukám, Isten kezed van, csak nehogy fenékre es. Úgyis padlón vagyok még. 35 év után elbocsátják az üzem egyetlen aranykezű villanyszerelőjét, padlóra küldtek. Kérlek, add ide a zöld tálat. Inkább leépítenek, nehogy útját álljuk a vagyonépítésnek. Ugyan be, lesz munkád bőven. Ki tudja. Na, lássuk, mit ír az újság. Nézzük az álláshirdetéseket. Számítógépmérnök, számítógép analitikus. Oké, már a számítógép és analitikusokhoz jár. 68 évesen nem fogom kitanulni ezt a szakmát, de el kell tartanom a családomat. Szeretlek, és Péter is szeret. Nincs még egy ilyen kötelességtudó férfi a világon. Volt már rosszabb is. És mindig megoldottuk. Nos, szervusz, drágám! A legjobb. Már is vállalom a vacsorát. Szia! Mesélj, fiam, milyen volt a király? Nem ez a dolog, nagyon álmos vagyok. Egy kis kóstolót sem kérsz? Nem, már elég a kóstoló. És mondd csak, sikerült képeket készítened? Minden jól ment, le kell dőlnöm. Mi van ezzel a fiúval? Meghallották azt a géptérképet, amely ötvözi mindhárom lófaj tulajdonságait, majd ezeket a tulajdonságokat átörökítették a 15 technológiával létrehozott szuperkópapán. Dr. Osborn, ne! Az erőnövelő szervény nem biztonságos. Kockázatos lenne a kísérlet. Utoljára kérem, ne tegye! Ez veszélyes játék. A gyávaság nem elég. A kutatómunka mindig kockázattal jár. Adjon egy kis időt. Szerzett orvosokat és egy önkéntes alapot. Csak 2 hétre lenne szükség. 2 hét múlva megvonják a támogatásukat, és az oszkor halott lesz. Van, hogy kézbe kell venni. Adja ide a promakoraperazit. Minek? Gyorsítja a felszívulást, miután bekerül a vérkerítésbe. 40 000 évnyi evolúció során sajnos mindeddig alábecsülték az emberi tudást. De nézzek,